Sziasztok! És akkor a mai adásban pedig folytatódik az Itt forgatták sorozatom. Ezúttal megtekintjük, hogy hol forgatták a híres nevezetes egri csillagokat. A helyszín pedig nem más, mint Pilisboros Jenő. Még egyszer mondom, nem Eger, Pilisboros Jenő. Ha a kék turista jelzésen indulunk el Pilisboros Jenőtől, a nagy kevély alatt, és elhaladunk a Kálvária, majd a különös formájú Teveszikla mellett, egészen meglepő látnivalót árul elénk. Egy várrom. Ott, ahol semmi keresnivalója nem lenne, hiszen hadászati célja nincs, láthatóan védhetetlen helyre és módon épült. Hiába keresnénk a történelemkönyvekben is, ez az egri vár másolatának romja, melyet 1968-ban bemutatott legendás film, az Egri csillagok díszletén húztak fel. A főszerepeket Kovács István, Vencel Vera és Sinkovics Imre játszotta. Bornemisza Gergely szerepében Kovács István, Cecei Éva szerepében Vencel Vera, Dobó István szerepében Sinkovics Imre, Jumurdzsák szerepében Bárdi György. Nemeskürti István forgatókönyve ugyan több eseményt, szállat és szereplőt kihagyott a regényből, a helyszínekkel nem lehetett takarékoskodni. Forgattak tengerpartot Bulgáriában és a Balatonnál, de a leghíresebbé természetesen az újraépített vár vált. Az ostrom a regényben is jelentős szerepet játszik. A kétrészes film második felének javait játszódik. Az eredeti helyszín természetesen szóba se került. A valódi várat az elmúlt évszázadokban többször átépítették, részben a törökök, hiszen a sikertelen várostrom után néhány évtizeddel mégis elfoglalták Egert, és több mint 90 évig meg is tartották. Az erődítményt ráadásul azóta körbenőtte a barokk, majd a modern város. Elhatározták tehát, hogy felépítik a korabeli vár másolatát. A helyszín kiválasztásánál fontos szempont volt, hogy az valamelyest hasonlítson az eredeti terepviszonyokhoz, jól fel lehessen vonulni az ostromlóknak, és persze, hogy közel legyen Budapesthez. Az már csak szerencsés adottság volt, hogy a várépítéstől 1,5 kilométerre nyitottak egy murvabányát, ahonnan alapanyagot lehetett hordani az építéshez, egy kis kitérővel akár ezt is meglátogathatja az, aki egyszer meg szeretné látogatni ezt az egri vár másolatát. Nem kellett messzire menni a kazamata jelenetek forgatásához sem, azokat a közeli Tárnoksziklánál vették fel. A két tervezőnek nem volt könnyű dolga, mert elég nehezen lehetett egy dombtetőre épült várat lemásolni a hegyoldalba. Miután 1967. decemberében fáradtságos munkával kijelölték a pontos alaprajzot, szilveszter éjjelén a nagykevei turistaházba mulató fiatalok az összes jelzőkarót kiszedték. Az évet tehát azzal kezdtették, hogy ismét kimérték a helyszínt, ennek ellenére 5 hónappal később már állt az épület. Ehhez kemény munkára volt szükség, egyszerre akár 400-450 ember is dolgozott a terepen. A katonák mellett szakipari tanulók is, sőt a Tisza mellől érkezett kubikosok is részt vettek a munkában. Az utóbbiak saját évszázadok óta használt gátépítő módszereikkel emeltek földtöltéses sáncokat. A valódi kövek mellett hagyományos díszletépítő technikákkal, így például gipsszel is dolgoztak. A gipszkövek nagyon aprólékos munkával készültek, az egyedi öntőformákban különböző színű kőporokat szórtak, amitől a végeredmény anyagszerűbb lett. Ma már természetesen csak az épített elemek állnak Pilisboros Jenő határában, ezek a középkori várfalak kőből épült másolatai. A filmben is látható reneszánsz épületeket már hiába keresnénk a helyszínen, azok díszlettechnikával készült ideiglenes alkotások voltak. A több ezer ostromló török felöltözése és felfegyverzése sem volt egyszerű feladat, nem véletlen, hogy a többségük félmeztelenül harcolt, szerencsére ez a valóságban is így volt, vagyis korhű maradt a megjelenésük. A közelről vett alakok ruhájánál valóban nemes anyagokkal dolgoztak, de a többség úgynevezett papírruhát viselt. A páncélingeknél is, melyek fémes csillogását a lurex adja, ezt szőtték át műagyaggal, majd ezekből kötötték a sodronyt, akárcsak egy pulóvert. A filmet 1968. decemberében mutatták be. A komoly marketing része nem csak a már említett sajtó megjelenések voltak, hanem a rengeteg hirdetés is. Bár a korabeli kritikák jellemzően fanyalogtak, a közönség rajongott érte.
Egyes számítások szerint 18 millió eladott mozijeggyel ez volt a legsikeresebb magyar film. Az azonban bizonyos, hogy a két részt több mint 9 millió néző látta a mozikban. Kovács István pedig állítólag 27 000 szerelmes levelet kapott utána. A vár másolata pedig ma is áll. Sőt, nem csak áll, de azóta is betölti eredeti funkcióját, tehát mind a mai napig forgatnak benne filmeket. Itt vették fel a Gyula Vitéz télen-nyáron, a Strogoff Mihály, a Rabember fiai, az Angyalbőrben és a Magyar Vándor egyes jeleneteit. Legutóbb pedig a Vaják című fantasy sorozatban is feltűnt egy pillanatra. Egyébként elég sokan felkeresik ezt a ikonikus helyszínt, most is, ahogy mi itt vagyunk, elég sokan vannak kint. Azért arra vigyázzatok, hogy egy picikét az utak eléggé kacskaringósak és emelkedőek és csúsznak, és ilyen agyagos, szóval nem árt vigyázni. Megmerem kockáztatni, hogy lehet, hogy pont ez volt az a helyszín, amikor leöntötték ugye szurkokkal és forró gulyáslevessel a törököket, akik ostromolták az Egri várat a filmben. Egyébként ott szemben van a bástya, most azt nézzük meg. Sumáját írom Eger várának, veszedelmének, fiataljának, szégyen vallását török hazának, nagy diadalját az magyar hazának. Nagy bőven ezt mind szép krónikában, néktek megírtam állapotjában, így rövid szóval, csak summájában, hogy ne régyetek restek hallgatásban. Ez időben kapitányok Egerben, Dobó és Megcsei vannak tisztségben, Ali Basa Ahmed vezér ott terem, 1552 esztendőben. Viszont aki egyszer meglátogatja az Egri vár másolatát, annak ajánlom a Tevesziklát, hogy tekintse meg. Egy pici kis sávon kell az úton haladni, itt a vár mellett, és meglelitek. Na és meg is érkeztünk. Itt vagyunk a Tevesziklánál. És ha már Teveszikla, akkor nagyjából 1 perc sétára tőle itt található a Kőfülke, ezt is ajánlom figyelmetekbe. Igazán szép a panoráma, illetve nézzétek meg, na most oda nem fogunk lemenni, de nyáron szerintem nagyon jót lehet itt hűsölni. Nos, ebbe az adásba csak ennyi fért bele, találkozunk legközelebb. Én innen búcsúzom az Egri vár másolatának a helyszínéről. Nagyon ikonikus egyébként, és ami a legszebb, hogy itt a Pilis festői völgyében található. Hát, ha nem jártatok még erre, egyszer mindenféleképpen látogassátok el ide. Találkozok legközelebb, és ne felejtsétek el a többi videót megnézni.